Na sziasztok, én Gerix vagyok, és ez egy ilyen bemutató videó lenne, amelyben megnézzük az új Train Update-et, hogy milyen érdekességek kerültek be a játékba, és milyen kis újítások, frissítések, easter egg-ek. Illetve megnézzük, hogy milyen lett a játék maga ugye az esővel, mivel ez az egyik legnagyobb frissítés talán, hogy bekerült az eső is. Na igen, és látszik is, hogy maga az eső így, ahogy csepeg a késre, a kesztyűre, az agentre is, a ruhájára. Nagyon gyönyörű lett is, illetve szebb lett a játék így. Illetve maga az esőhang is eléggé hangulatos a mappon. Ez a rész is kicsit változott, ha jól tudom, akkor régebb nem volt ennyire nagy, illetve ez a hely. Kicsit mintha nagyobb lett ez a helység így. Ide lett így ilyen kis házik, ahova nem lehet bemenni. Ha jól tudom, akkor régebb ez sem volt bent a játékba. És érdekesség, hogy noclippel, ha bejövünk ide, akkor látunk egy ilyen kis tévét, amelyben a régi 1.6-os mapot láthatjuk. Régi 1.6-os map felvételeket láthatunk. Itt volt régebb egy ilyen létrelejárat, ami kikerült, úgy látszik a régi mapról, és itt volt egy korlát, amit most már végre nem idegesítő átugrani, csak simán le lehet jönni. És hogyha le akarunk itt jutni, akkor meg kell kerülnünk most már itt ezt a helyet. Itt volt régebb a létre, ami most már kikerült. Itt ez a kis elektromos doboz, ez maradt. De itt is, ha jól tudom, akkor eléggé változtak a dolgok, mivel több volt itt a vagon. És maga a Heaven is kikerült a pályáról, most már nem lehet felmenni a létre, amit mint régen. Ami eléggé fura szerintem. Itt is kicsit zártabb lett a rész. Ha jól tudom, régebb ez is nyitottabb volt. Itt a háttérben megy a kis vonat, ami eléggé hangulatos. Ez a játéknak a kezdő háttere. Jelenleg. És van itt még egy kis ilyen easter egg, amelyben két csirkét láthatunk a képen. Az egyiknek az, hogy Henrietta, a másik valami random orosz. Utalnak a készítők egyébként, hogy valószínűleg jönni fognak maga a csirkeszkinek, amelyről már voltak leakek is. Szóval kapunk csirkéket is a játékba, csirkeszkineket. Egy újabb kis érdekesség, ugye itt láthatunk megállókat, amelyek oroszul vannak felsorolva, és ezek a maga a játékban lévő, illetve következő mappok, amik majd bekerülnek talán a játékba. Tehát Inferno, Vertigo, Office, Ancient, New, Overpass, New, Baggage, Old Train Station, MGP Wagona Zavod North, MGP Wagona Zavod South, Lake, Cobblestone, Warehouse és Bank. Ezzel arra utalnak a készítők, hogy idővel majd ebben a sorrendben jöhetnek az új mappok is, mert itt ugye fehéren van jelölve a bekerült mappok, és feketén a mappok, amik még nincsenek benne. És kaptunk egy ilyen kis map guide-ot is, meg ilyen gránátkamerát, ami eléggé hasznos tud lenni a gránát gyakorlásokba. Viszont jelenleg szerintem még nem működik tökéletesen, viszont ez is egy érdekes kis update frissítés. Hogy látjuk, merre megy a gránát, ez jó jön a későbbiekben bármilyen mappon gyakorolni gránátdobásokat. És akkor ennyi is lett volna ez a kis videó, amelyben kicsit megnéztük a traint.
és a jövőben is fogok jelentkezni C2-es tartalmakkal kereskedés szempontból, illetve frissítések, update-eket majd fogunk megnézni, illetve ládanyitások is. Szeretnék majd ládanyításokat is csinálni. Én köszönöm a figyelmet, Gerix voltam. Sziasztok!